Anyuka szeptember 12-én már egy ideje érett. Tavaly volt az első termése. Most egy kicsit ebbe a perenoszpórás időben megviselték a gombabetegségek, de olyan közepesen megvédhető. Nagyon szép mintázata van a bogyójának, nem tudom, látszik-e? Ilyen erezete. Főleg miután beszínesedett, akkor látszik. A levélzat az nem tökéletes. Az íze enyhén muskotályos.